Sziasztok, Zsolt vagyok, és szerettem volna egy kis videót csinálni. Ugyanis ma van az államalapítás ünnepe, és hát szeretnék boldog államalapítás ünnepet kívánni. Szeretnék minden Istvánnak boldog névnapot kívánni, beleértve Szent István királyunkat, és szeretnék elmondani egy verset, amit ma írtam. Fel is mondom itten nektek így fejből, ameddig megjegyeztem. Szent István király útja ragyog, őriz bennünket 1000 év óta. Augusztus 20-án szívünkben él, magyar hazánkért lángja kísér. Boldog születésnapot, Magyarország!